Figyelj! Felvesszük a nadrágot. Autó van rajta, gyere! Gyorsan! Megyünk föl! Autós Pizsi! Lámpa, lámpa, lámpa! Autós Pizsi! Autó van rajta! Jó! Autó van rajta! Ott a lámpa, ugye? Apa fölveszi videóra. Felöltözöl. Lámpa, lámpa! Figyelj, apa fölveszi! Mondd neki, szia! Mondd neki. Mondd apának. Mondd apának, szia! Lámpa, lámpa! Fölött a lámpa, lámpa! Itt a kacsa, figyelj! Upsi! Nézd ott a napocska, hogy süt. Ott a napocska. Jaj, bocsánat. Hol a kacsa? Gyepila! Kacsa! A Totó, ott volt a Totó, igen. A Totó. Repül a repüla. Kacsa! Hij heeft me zo gebeten. Hier, moet ik straks kijken, volgens mij. Het is blauw of zo. Maar gyere. Szűz fel, napocska, nézd csak. Ott megy a busz. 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 Hol a papa autó? Ott a papa autó. Gyertya. Gyere, tegyük be a kacsát a kádba. Vigyük a kádba a kacsát. Ik zei nu dat hij de eentje in de bad moet gooien. Nou, even kijken als hij dat doet. Vidd a kacsát a kádba, légy szíves. Igen, dob be a kádba a kacsát, gyere. Gyere, dob be a kacsát a kádba, fölkapcsoljuk a lámpát. Légy szíves, dob be a kacsát a kádba. Jó? Köszi. Dob be a kacsát a kádba. Jó? Dob be szívem oda a kacsát a kádba, jó? Dob be a kádba. Légy szíves. Igen, ott a lámpa. Dob be a kádba, apuci. Légy szíves. Légy szíves. Dobd oda bele. Köszi! Ügyes vagy! Könyvet is dob bele, úgy. Úgy. Gyere, felhúzzuk az oknida. Mindjárt kivesszük, jó? A kacsát, meg kiöntjük a vizet, csak előbb feladom rád az oknit, jó? És akkor felöntjük, vagy micsoda, kiöntjük a vizet a kádból, jó? Úgy, meg a kacsát is kivesszük belőle, meg a autót is. Mert még az is benne van. Oké? Lámpa, lámpa. Jó, de szép az a lámpa, olyan milyen piros. Várjál, cipőt is felvesszük, tudod? És akkor kiöntjük a vizet a kádból. Ups! Várj, Ati! Halló! Hol van a lámpa itt a fürdőszobában? És csak ott van fönn. És hol van a szekrény? Ott a szekrény, csak. Itt is van a szekrény. Itt van a mamának az a... Au, au! Tudod, a dezodor? Au, au! Ott van a Atinak a fogkefe, abba a szekrénybe, ugye? Abba a szekrénybe van a Atinak a fogkeféje. Várjál? Bocsánat, figyelj! Hol van a fogkefét? Ott van, ugye? Meg hol van a mamának a krém, amivel a arcát bekeni? Az is ott van, ugye? Igen. Ott van az is. Úgy! Kiöntjük a vizet a kádból. Gyere! Gyere, kiöntjük a kádba a vizet. Úgy. Kéred a kacsát? Ide rakom. Így. Autót ide rakjuk. Kiöntjük a vizet. Benne van a kacsa.
Ó, benne van. Most folyik a víz. Hol a Ati kártya? Hol a Atinak a kártya? Itt, ugye? Ebbe fürdik a Ati. Dat is een bad. Zei hij. Dit is een bad.